mi lesz velünk? Mi lesz az európaiak álmával? Nekünk is volt egy álmunk. A mi európai álmunk arról szólt, hogy ha mi európai népek összefogunk, akkor nem lesz többé háború. Akkor jólétben és biztonságban élhetünk. Dolgozzunk együtt. A szuverén államok fogjanak össze, és hozzuk létre a világ legbiztonságosabb és legfejlettebb kontinensét. Ez volna az Európai Unió, az európai integráció. De barátaim, ezt az álmot elrabolták. Brüsszel rabolta el. Kisiklatta a jövőnket. Az európai álom helyett ma egy rémálmot kapunk. Az európai emberek nem érzik magukat biztonságban a saját országukban, a saját városukban, a saját utcáikon. Idegenek lettek ott, ahol 20 éve még otthon voltak. Az egyszerű matematika, ellakják tőlük a városaikat. Ez nem integráció, ez szervezett népességcsere. Az európai jólét helyett tönkre mennek a vállalatok. 2-szer, 4-szer annyit fizetünk a villanyért és a gázért, mint az Egyesült Államokban. A Green Deal, a zöld átállás megöli a gazdaságainkat. Lassan egy paródiává válik. És most, amikor egy nehézsúlyú amerikai elnökkel kellene tárgyalni kereskedelemről és vámokról, kiderül, hogy nekünk csak pehely súlyú vezetőink vannak.